Az Egri főegyházmegyei könyvtár létrejötte Eszterházy Károly püspök nevéhez fűződik. A könyvtár az Egri Líceumban került elhelyezésre, ebben a barokk könyvtárteremben. Ami fura lehet mai szemmel, hogy itt a könyvek numerus curens rendszerben találhatóak meg, nem tematikusan. A meglevő könyvekhez készült a bútorzat, és a kötetek sorrendjét külsejük, méretük határozta meg, a katalógus rendszer segítségével lehetett csak bármit megtalálni. A bútorzatot Fellner Jakab tervei alapján Lotter Tamás egri asztalosmester készítette. Felvidéki tölgyfából, fém alkatrészek felhasználása nélkül kizárólag facsapolással készült. Egy barokk könyvtárteremhez majd minden esetben a díszítő festmények, freskók is hozzátartoztak. Az ablakmélyedésekben található figurális ábrázoláson túl egy gyönyörű mennyezeti freskót is megtekinthetünk, ami a trienti zsinatot ábrázolja. A két művész, akinek köszönhető a mennyezeti freskó, Johann Lukas Kracker, valamint alkotótársa és későbbi veje, Josef Zach, aki a perspektíva ábrázolásának volt a nagymestere. Neki köszönhető az a vizuális trükk, hogy a mindössze 70-80 centit emelkedő boltozat sokkal magasabbnak látszik. Maga a freskó egy valós jelenetét ábrázolja a trienti zsinatnak, a résztvevőket részben szimbolikusan ábrázolva, részben pedig olyan személyeket, akik valóban részt vettek a zsinat ülésein. A 4 sarokban olyan jelenetek láthatóak, amelyek a trienti zsinatnak jelentős témáiról szólnak. Szemben látható az egyházi rend szentségének, a trienti rítus szerinti kiszolgáltatásának ábrázolása. A következő sarokban látható az egyházi könyvcenzúra, az egyházi index intézményének az ábrázolása. Ezzel szemben látható a következő sarokkép betegek szentségének kiszolgáltatását ábrázolja. Az utolsó sarokban pedig, ahol a festőpárost is láthatjuk, a szentek és ereklyéik előtti tiszteletadást, de nem imádatot hivatott bemutatni. Végezetül még annyit, hogy egyházi könyvtárak közül is az Egri főegyházmegyei könyvtár az egyetlen, amelyik megnyitásától fogva 1793. december 28-a óta nyilvános könyvtárként üzemel.